Sziasztok! Mit szólnátok ahhoz, ha azt mondanám, hogy itt Tirolban megtalálhatjátok Tibetet? Ez nem lehetetlen. Franz Hanser megtette, amikor feljött a Zillergrundba és megpillantotta a Hohenau-almot. Ő már járt Tibetben, és amikor meglátta ezt a gyönyörű kopártájat, egyből úgy érezte, hogy ez teljesen olyan, mint Tibet. És amikor átvette, át is keresztelte Klein-Tibetté. Ha ide kattintotok, láthatjátok a teljes útvonalat, ami ide vezet. Ez egy fizetős út, most 2022-ben 10 euró volt autósoknak a hegyi útvonalra a jegy, viszont nem kötelező autóval jönni, jöhettek busszal is, egész Mayerhoffenből fel fog vinni benneteket a Zillergrund-Stauséig a busz. Az autós közlekedés hátulütője, hogy itt, ahol most állunk, Bärenbadban, le kell tenni az autót, és meg kell várni a buszt, ami felvisz minket a Zillergrund-Stauséig, mert ez az út, látjátok, le van zárva, csak kerékpárral közlekedhető, illetve csak buszok mehetnek fel rajta. A Zillergrundban azonban rengeteg a látnivaló, nem csak a Stausee, nem csak a Klein-Tibet, ezen kívül rengeteg túraútvonal indul innen. Például, ha itt leteszitek az autót és nem várjátok meg a buszt, akkor elindulhattok egy vándorúton, mutatom az utat, ezen a vándorúton lefelé egy körülbelül másfél órás kirándulással fel tudtok jutni a gátfalig. 450 méter magassági emelkedőt kell így leküzdenetek. Itt ki is van írva, amint láthatjátok, a Hohenau 2,5 órára van innen. Mi megvárjuk inkább a buszt, mert az pár perc alatt felvisz minket a gátig. A gát körülbelül 1900 méter magasságban helyezkedik el. Egy másik lehetőség pedig, amit már láthatatok tőlünk, az a Zundergrund. Ide kattintva megnézhetitek az arról készült videót, az egy másik hüttébe vezet, a Kainzenhütten-Almba, ami azon a részen az egyetlen kezelt kunyhó, tehát nincs más hütte. Viszont ha onnan tovább gyalogoltok, akkor egész Dél-Tirolig el lehet jutni, ugyanúgy itt fent is. A Zillergrund-Stausénál elindulva nem túl sok magassági különbséget kell leküzdenünk, és az út sem túl hosszú, tehát terebbabakocsival simán lehet jönni, kerékpárral és gyalogosan is, nem lesz egy nehéz útvonal. Még hozzátenném, hogy a völgyről annyit kell tudni, hogy a Zillertalnak egy mellékvölgye, erről kapta egész Zillertal a nevét, sőt innen indul fent, odáig nem fogunk elmenni, de a Ziller folyó is innen indul, tehát ez az egésznek az eredete. De később még bővebb információval el foglak benneteket látni, megmutatunk mindent, gyertek, tartsatok velünk! Addig, amíg itt várjuk a buszt, mutatunk nektek valami nagyon cukit, hogy mivel találkoztunk az úton idefele jövet. Érdemes végignézni ezt a körülbelül 1 perces kis jelenetet. Olyan. Vegyük meg a jegyeket.
Pár perc buszos út után meg is érkeztünk, alagutakon keresztül jöttünk át, és ahogy megérkeztünk, egyből itt van egy kilátóhely, az Adlerblick. Ez egy étterem, de ide fel tudunk jönni, és tudunk gyönyörű fotókat, videókat készíteni a Stausee-ról és a tájról. Mese szép innen a kilátás, semmiképpen ne hagyjátok ki ezt a helyet. Itt ráadásul enni is tudtok, enni, inni, megpihenni, akár a visszafele úton, amíg várjátok a buszt. Miután megnéztük ezt a meseszép kilátást az Adlerblickből, induljunk is tovább, és fedezzük fel a Klein-Tibetet. Utunk egy elég hosszú alagúton vezet keresztül. Ez öröm annak, aki feltúrázott a Bérenbadántól, hiszen elég hűvös van idebent. Igazi felfrissülést nyújt. Nos, ez az alagút 8 perc séta volt, elég hosszú, és elég hűvös, kellemes. De kiértünk, menjünk tovább. Megmutatom, hogy hova megyünk. Ott van a Klein-Tibet. Odáig fogunk most sétálni, és vissza. És ahogy elhagytuk ezt a meseszép vízesést, ilyen imatáblák jelzik, hogy a Klein-Tibet fele haladunk. Rengeteg van kirakva a sziklákon, idézetekkel. Később imazászlók is lesznek. Ahogy haladunk a Klein-Tibet felé, látni fogjátok, hogy rengeteg kis pad van útközben megpihenésképpen, és mindegyiknek más neve van. És a pad, amelyiknek az a neve, hogy ezt még megcsinálom. Das schaff ich noch. Elérkeztünk egy olyan helyhez, ahol az út ketté ágazik. Ha egyenesen megyünk tovább, akkor megyünk a Klein-Tibetbe, viszont ha felindulunk ezen a lépcsősoron, akkor pedig a Plaujaner hüttébe megyünk, ami azért is érdekes, hogy megmutatom ezt az utat, mert össze lehet kötni a Klein-Tibettel. Tehát nem kötelező felmenni a Plaujaner hüttébe ezen az úton, hanem mész,
az útvonalon, és le is tudsz jönni nem messze a Klein-Tibettől. Tehát azoknak ajánlott, akik egy kicsit nehezebb túrára vágynak a mai napon. Mi nem erre megyünk most, hanem egyenesen a könnyebbik útvonalon. Ahol mutattam, fölmentek a másik hütte felé, ezen az úton pedig lejöttök, és azért érdemes fölmenni, mert fentről gyönyörű a kilátás erre a Stauzéra, szóval megéri azt a kis kitérőt. Most már egyre közelebb vagyunk a Klein-Tibethez, és a táj egyre kopárabb, egyre sziklásabb, egyre kevesebb a növényzet. Én ajánlani tudom, hogy fényvédő naptejet hozzatok magatokkal, mert itt nincsen árnyék, ahová el tudnátok bújni. Vagyunk. És nézzétek, itt vagyunk végre. 2 óra séta után, de megérkeztünk. Mese szép, menjünk be, nézzük meg. Nagyon szép ez a hely, nagyon különleges. Itt vannak az imaharangok, ezeket az óramutató járásával egy irányba kell megtekerni, és az jó karmát hoz. Így.
Itt találtunk is egy különleges kis padot. Nem sokan vannak itt szerencsére, máskor rengetegen vannak. Most nagyon szerencsés időszakot fogtunk ki, ami fontos, hogy tudjátok, hogy csak hideg élelem van, lehet, ezt már mondtam, de hogy itt nem fogtok meleg ételt kapni, csak hideget. Erre készüljetek! Mi Klein Tibet Bretli Jauzét ettünk mind a ketten. Ez egy kis tál, helyi sajátos termékekből, van rajta egy kis szalámi, sajt, túró, kenyér, vaj. Szóval ilyen reggelinek való étel, de most nekünk ebben a nagy melegben való séta után igazán jól esett. Mi ezt tudjuk ajánlani, biztos a többi étel is nagyon finom és üdítő. Itt megpihenünk egy kicsit, körbe megyünk, szétnézünk, mutatjuk nektek a helyet, utána már csak egy visszaút vár mi ránk. Ez volt a Klein Tibet, 4 kilométer volt az út ide, és 4 kilométer lesz nekünk vissza. Láttátok, hogy nagyon szép a táj, tényleg Tibetre emlékeztet. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok ismét. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, írjatok kommentet, és ha nem tettétek volna, iratkozzatok fel a csatornánkra. Köszönjük szépen még egyszer, találkozunk a legközelebbi videókban. Sziasztok!